Március 6-án bejelentette, hogy a csemői Fidesz szervezet jelöltjeként indul a választáson. Polgármester jelölt lesz Csemőben Bögös István, a stúdió vendége, Bögös István alpolgármester. Köszönöm, hogy eljött. Üdvözlöm, szerkesztő úr, köszöntöm a nézőket is. Volt két ezt megelőzően, a döntést megelőzően? Mennyi álmatlan éjszakát okozott ez? Álmatlan? Nem feltétlenül álmatlan éjszakát, inkább elmélyülést. Nehéz végig gondolni azt, illetve nehéz volt végig gondolni azt, hogy kell ez nekem. Belemenni egy ilyen időszakba, ami a választásokig telik. Az, hogy utána szeretném csinálni, az egyértelmű. Mert van elképzelésem, elszántságom, és úgy érzem, hogy erőm ehhez, hogy tudjam csinálni. Álmatlan éjszakát nem okozott. Volt, van, illetőleg lesz ön mögött egy jelölti lista? Igen. A csemői Fidesz csoportnak lesz 6 képviselő jelöltje, a listán fogunk indulni, és ezt az elmúlt hetekben a Fidesz csoport meg is erősítette és megszavazta. Mit tud elmondani a település költségvetéséről? Csemő 2024 költségvetés. Kicsivel több mint 1 milliárd forint a költségvetés főszege, és törekszünk arra, amire eddig is, hogy egy biztonságos működést, átgondolt tervezést valósítsunk meg. Nyilvánvaló, hogy hitelfelvétel nélkül szeretnénk továbbra is, hiszen ez eddig sikerült, és ezután is ezt tartani kell. Nyilvánvaló, hogy a beruházásokat is át kell gondolni mindig. Kisebb beruházásokat meg tudjuk oldani magánerőből, de mi a pályázatoknak vagyunk kitéve, hiszen ezekben az a nem jó, hogy nem mi szabjuk meg, nem a mi kívánságunk szerint alakulnak a pályázati kiírások, hanem azok megtörténnek. Nyilván van benne valamiféle kiszámíthatóság, ezeket kell megcélozni, és igyekszünk kihasználni ezen túl is mindent. Mondanál ilyen konkrétumot az ezévi tervek sorából? Beruházások, fejlesztések? De nagy beruházásokra most éppen nincsen lehetőségünk, most valósult meg egy dűlőútnak a szilárd burkolata, így van, és ezt át is adtuk, és ez megvalósult. A Magyar Falu Program keretében közel 36 millió forintos beruházás volt, ez lezajlott. Várjuk a következő kiírásokat, hogy mire lehet majd pályázni. Hát nyilvánvaló mindenkinek egy fő cél, és minden valamire való csemői polgármester jelöltnek a kerékpárút. Ugye az elmúlt évben sikeresen átadtuk a kerékpársávot zöldhalmi területen. Ennek most a forgalomba helyezési eljárása zajlik, szoros határidővel. Ezt megvalósítjuk, és nyilvánvaló, hogy utána szeretnénk ezt továbbfejleszteni. De nyilván, mert ez pályázatoktól függ, lesz rá lehetőség, igyekszünk. 2014 óta a polgármester, ugye jól mondom? Igen. Hogyan tekint vissza az elmúlt hónapokra, 2023. december óta vezeti a települést? Ez a polgármesteri szép, mert végülis viszi ezeket a feladatokat alpolgármesterként. Mennyire kényelmes vagy kényelmetlen most, így márciusban, 4 hónap után? Hát rálátása volt nyilván a feladatokra, folyamatokra. Nyilván bizonyos szintű rálátásom volt. Ha összehasonlítom egy iskolai igazgatói székkel. Ez a következő kérdésem, de ha összehasonlítom, hogy milyen az a szék. Nyilvánvaló, hogy mivel iskolarendszerbe töltöttem el közel 40 évet, és vezetőként is 25 év körüli az eltöltött időszak, a számomra átláthatóbb volt. Ez egy egészen más terület, másféle gondolkodást igényel, és nyilvánvaló, hogy a kapcsolatrendszer is más ebben az egészben. Tehát egy olyan hivatali struktúrában dolgozik az ember, egy olyan fókuszban, aminek meg kell felelni, és igyekezni kell minél hamarabb átlátni. Nem könnyű, ez a 3,5 hónap nyilván azzal telt, és még azzal fog telni jó néhány hónap, hogy egyrészt a napi rutinban megfelelő jártasságot szerezzen az ember ebben a pozícióban, illetve megtanulni azokat a kommunikációkat, amik itt szükségesek. Konkrétan mire gondolok? Nyilván az első másfél hónapban sokan érkeztek,
kérésekkel, egyéb módon, mindenféle kívánsággal, amit adott esetben rögtön át kell gondolni, és kell rá tudni mondani igent vagy nemet, vagy pedig egy időszak után kell a döntést meghozni. Egy biztos, hogy minden vezetői pozíció arról szól, hogy dönteni kell. A nem döntés a legrosszabb döntés, és mindenki a döntést várja, lehetőleg azonnali döntést, amiben nem szabad besétálni egy ilyen utcába, mert át kell gondolni, és mindig egy cél kell, hogy lebegjen minden döntéshozó előtt, hogy az a terület, amiért felel, annak ez fontos, szüksége van-e rá, és egyáltalán gazdálkodásban ez mennyire kezelhető. Település és működtetés, helyi adó továbbra sincs? Nincsen, nem is tervezzük. Szervezett egy vállalkozói fórumot. Tapasztalatok? Közel 190 vállalkozás van regisztrálva nálunk, adófizetők voltak. Nyilván vannak ebben olyan országos cégek, amik helyi szinten nem feltétlenül jönnek számításba, vélemény szempontjából. Nagyon sok vállalkozót kerestem meg, és közülük azért jó néhányan el is jöttek. A tapasztalatom az volt, hogy elhivatottak a vállalkozások és a fejlesztés szempontjából, és van néhány olyan terület, ami nem feltétlenül segíti a vállalkozásuknak a fejlesztését. Ebben kerestük azokat a pontokat, amiben az önkormányzat partner lehet, hogyan lehet ebben segíteni, van-e olyan helyi szabályozó, amit esetleg át kell alakítanunk, hiszen az elmúlt évek során a külső körülmények is megváltoztak, amik diktálták azt, hogy egy olyan fajta rendeletet kelljen megalkotni adott esetben, és ezeket próbáltuk áttekinteni. Illetve amire én még kíváncsi voltam, az, hogy amit említettem, hogy miben tudja a vállalkozás segíteni az önkormányzat, illetve a vállalkozás miben tudja segíteni a településnek a fejlődését. Hasznos volt, és befejezéskor kitettünk három pontot, hogy ezt mindenképpen folytatni kell. Mindenképpen az aktuális polgármesternek szüksége lesz arra, hogy a vállalkozóktól is kapjon közvetlen visszajelzést elképzelésekről, lehetőségekről. A polgármesteri közösségi oldalának borítóképén ez a három szó olvasható: elkötelezettség, tapasztalat, fejlesztés. Nézzünk három szó mögé. Miért ezek? Nem feltétlenül most akartam kifejteni ezeket, majd a későbbiekben, de nyilván beszélek róla. Elkötelezettség. Sok mindenben elkötelezett vagyok. Egyrészt a világlátásomban. Ugye Fidesz támogatással indulok, én nem vagyok Fidesz tag, de a Fidesz által képviselt értékrendet én is vallom. Tehát ez a konzervatív keresztény, keresztény-konzervatív értékrend, ezt én vallom. Elkötelezett vagyok nyilvánvaló, hogy a Csemmő fejlődésében, fejlesztésében, és ezzel szorosan összekapcsolódik, majd a harmadik szó ugye a fejlesztés, hogy én azt gondolom, hogy az önfejlesztés az egyik legfontosabb, de ott majd erről. Tehát az elkötelezettségem mindenképpen megnyilvánul abban, hogy én hogyan látom a világot, illetve miben gondolkodom. Tapasztalat. Van 25 év vezetői tapasztalatom, és nem feltétlenül ezen a területen, de ahogy az előbb is említettem, hogy minden vezetőnek a tervezés, fejlesztés duóban kell gondolkodnia, hiszen másképp nem megy, és mindegyikhez kapcsolódik a döntés és a felelősség. Ezek nélkül nem működik a rendszer. Úgy érzem, hogy ebben nekem tapasztalatom van. A fejlesztésnél kezdem magamon, hiszen amióta pedagógus pályán vagyok, és amióta dolgozom, azóta az önfejlesztés az egyik legfontosabb. Én folyamatosan tanultam, képeztem magam, továbbra is képzem magam, nyilván most is egy tanulási helyzetben is vagyok, és azt gondolom, hogy a fejlesztés meg kell, hogy előzze egy olyan reális helyzetfelmérés, amiből meg tudjuk határozni, hogy mik azok a pontok, amiben van nekünk lehetőségünk. Az egyik legfontosabb a fejlesztésben ez a pontos helyzet meghatározás. A legutóbbi fejlesztési tervünk Csemőben 2019-ben készült el. Azóta azért ránk támadt a Covid, különböző veszélyhelyzetek
jöttek elő, és megváltozott, erősen megváltozott a gazdasági környezet is. Újra kell gondolni, hiszen a 2019-es tervezés megelőző adatgyűjtés, az kb. 2015-től 9 éves adatokkal dolgoztunk. Én azt gondolom, új helyzetben új fejlesztési irányokat kell meghatározni. Bögös István, köszönöm szépen, hogy nálunk járt. Jó munkát! Köszönöm, hogy itt lehettem. Köszönöm.